Haug Petra vagyok, 35 éves leszek májusban, és egy 5 csillagos szállodában dolgozom, és értékesítéssel foglalkozom. A szemkörüli ráncokat úgy 5 évvel ezelőtt vettem észre egy fényképen, és estem kétségbe, hogy eljött az idő, hogy komolyabban foglalkozzak a bőrömmel. Elkezdtem körbenézni a piacon, hogy milyen termékeket vásároljak, melyik az, ami ránctalanító krém, melyik, ami hidratáló krém, milyen éjszakai krémet vegyek. Az Ivist az egyik kedves barátnőm ajánlotta, aki mindenféle szépségápolással foglalkozik, és kb. 13 éve ismerjük egymást, és amit ő javasol nekem, azt megfogadom. Nagyon-nagyon jó állagúak a krémek, mind a három másféle hatást vált ki a bőrömből. Az éjszakai gél az, ami nekem a legjobban tetszett, egyrészt mert, hogy nagyon-nagyon könnyű állaga van, másrészt az illata is nagyon finom, és olyan puha és sima lett utána a bőröm, mint még soha semmilyen terméktől. Alig vártam a reggelt, hogy felébredjek, és újból bekrémezhessem az arcom, annyira jól esett a bőrömnek. 3-4 nap után mindenképp észrevettem már az első jeleket, hogy így kisimultabb az arcom. Az Ivis krémeket az én korosztályomnak javasolnám elsősorban, tehát 30 és 40 között, amikor már tényleg az első komolyabb mimikai ráncok megjelennek. A mindennapos jó érzetet biztosítja a krémcsalád, és hogy fiatalabbnak és üdébbnek érezzük magunkat.